Sziasztok, Formán vagyok, üdvözlök mindenkit! Ebben a kis videómban egy sima fix antennát szeretnék torműholdra beállítani, hát ha segít valakinek. Első mozdulatom az, hogy ezt az LMB-t a vízszintes illesztési vonalhoz viszonyítva elfordítom pár milliméterre balra, így kívánja a torműhold. Következő lépés az oldalszög megállapításon. Ez egy érdekes dolog, remélem a cserkészek megbocsájtanak azért, hogy nem célszerűen használom az iránytűt. Iparkodom, hogy a dél-észak vonalnak a hosszabbítása legyen a vízimérték. És körülbelül 330 fokra kell állítanom az iránytűt az árbóc tövébe. Tehát valahogy így fogom elfordítani, ahogy most áll. Na, ezt lerakom az árbóc tövébe. 320, 330 fok. Körülbelül ez lesz az irány, amit követnünk kell a fejtartókarral, tehát a kettő valószínűleg egy síkba fog futni nagyjából. Elevációt kijebb nyitottam, közben ráadom a szakfangert a Zofiti 4100 témre. Menü, install, oké. Torműhold. Most hallunk? Na ne, ilyen nincs, ez nem létezik. Tehát halljuk a bugó hangot, és akkor lassan megkeressük a holdat. Legyezzünk lassan. Túlmentem a vízimértéken, ejtek az eleváción. Tovább keresem. Túlmentem megint, ejtek az eleváción. Újra ejtek, legyezzek továbbra is. Hoppá, találtam valamit. Valamit találtunk, na nézzük meg, ha elkaptuk a tort, akkor jók vagyunk. Exitek, kimegyek, és már nézem is kedvenc csatornámat, az egyik jó kis zenecsatornát, a City TV-t, hangot adok rá. Átveszem a gépet, köszönöm drágám. És itt nézem a City TV-t. Hát nagyjából ennyi, ilyen egyszerű. Viszlát, sziasztok!